Köszöntöm a nézőket, a következő percekben Fördős Attilával, a Fidesz-KDNP kakasdi polgármester jelöltjével beszélgetünk. Üdvözlöm Önt is! Köszöntöm. Köszöntöm a nézőket is! Először kezdjük azzal, ugye nem polgármester, tehát még a falu lakosai csak mint kakasdit ismerhetik. Tehát hogy mutatná be magát? Igen. Magamról csak néhány szót mondanék, hiszen a bemutatkozás kívánalmának igyekeztem már eleget tenni nyomtatott formában, ezért csak azoknak, akik esetleg még ezt nem olvasták, mondanék néhány szót. 31 éves természetvédelmi agrármérnök végzettségű, nős kakasdi lakos vagyok. Diploma megszerzése után tanulmányaimat Keszthelyen folytattam, doktori fokozatszerzésem még folyamatban van. Tanulmányaim után a Dél-Dunántúli régióban dolgoztam, egy mezőgazdasági kereskedelmi Kft. Területi képviselőjeként, majd az Agrárgazdaságtudományi Kutatóintézet tesztüzemi rendszerében tevékenykedtem, mint Bács-Kiskun megyei szaktanácsadó. Feleségemmel 3 évet dolgoztunk ezek után külföldön, majd tavasszal hazaköltöztünk Kakasdra. Itt tervezzük a családalapítást, ezért belefogtunk a nagymamámtól örökölt családi ház felújításába. És honnan jött az ötlet, hogy induljon polgármesternek? Ahogy már mondtam, tavasszal hazaköltöztünk, azóta élek újra Kakasdon. Ez idő alatt részben a család, barátok, képviselők révén betekintést nyerthettem a falu ügyeibe, problémáiba. Keresve ezekre a megoldásokat, sokan mellém álltak, közös ötletek, elképzelések születtek. Így jelenleg a több képviselőjelölt, illetve a Fidesz-KDNP pártszövetség, valamint Potápi Árpád államtitkár úr személyes támogatásával indulok a kakasdi polgármester választáson. Hogy látja egyébként, milyen helyzetben van jelenleg a falu vezetése, mik a problémák, ha vannak? Nyilván ugye egy polgármester jelöltnek elsősorban a problémákra kell megoldást találni. Igen. Ezzel kapcsolatban talán nekem most a polgármester úr, illetve az ő tevékenységével kapcsolatban kell véleményt nyilvánítanom. Úgy gondolom, az elmúlt 8 évben kellőképpen megismerhették őt, viszont munkásságának eredményét nem ismeri a falu lakossága. Ezért ezúton is szeretném kérni több képviselővel egyetemben, tisztelettel megkérem, hogy tájékoztassa a falu lakosságát a település gazdasági pénzügyi helyzetéről. Úgy gondolom, ez az ő feladata, az én számból ez talán vádaskodásnak, támadásnak tűnne, pedig ez a tájékoztatás úgy gondolom elengedhetetlen ahhoz, hogy kellő információval rendelkezhessenek a választópolgárok az októberi döntésükhöz. Beszéljünk akkor a programjáról, hiszen az is azért egy lényeges dolog, ha nem a leglényegesebb. Tehát a programban az első pont, és talán nyilván a sorrend sem véletlen, a település vízelvezetésének rendezése, járdák, utak felújítása. Nem is kell ahhoz kakasdinak lenni, hogy az ember azért ilyen nagyobb esős időszakban, hogyha arra jár, lássa, hogy ezek gondot okoznak. Igen. Talán ez a legfontosabb probléma, ami megoldásra vár. Az elmúlt években történtek munkálatok, de ez a csapadékos időjárás is többször kidomborította a rendszer hiányosságait. Ahogy említette, ez nem csak a kakasdiaknak tűnik fel, hanem az átutazó forgalom is érintett ebben. Ezek megoldása a feladatok között van. A járdák, utak felújítása most is folyamatban vannak, nyilván ezek folytatását szorgalmaznám, illetve a kivitelezést felgyorsítanám. Létezik egyébként ezekre már akár elkészült terv vagy pályázatok, tehát mi kell ahhoz, hogy tényleg meg lehessen oldani a vízelvezetést? Elég, hogyha a faluvezetés kivezényli oda az embereket, és akkor nekiállnak árkot-ásni, vagy azért ennél komolyabb? Már nagyon régóta megvan az egész település vízelvezetési rendszerének a tervei. Gyakorlatilag a mostani polgármester már ezt készen megkapta. Ebből történtek már megvalósítások. Nyilván ezeket a terveket nem szeretnék most a pénzügyi helyzetre hivatkozni, a szűkös anyagi helyzetre. Ezeket a terveket az EU-s pályázati lehetőségekhez kell igazítani, és ezek alapján történhet a megvalósítás. Kitüntetett figyelem a civil szervezeteknek. Mennyi civil szervezet van Kakasdon?
az átlaghoz képest? Úgy gondolom, ez a kakasdi közösségi életet kiválóan jellemzi. Szerencsére számos civil szervezet működik a faluban. Említhetném itt a hagyományőrző egyesületeket, a sportegyesületet, a nyugdíjas klubot, a szülői egyesületeket. Ezek úgy gondolom eddig is és a későbbiekben is kitüntetett figyelmet és támogatást érdemelnek az önkormányzati részről. A támogatást miben lehet? Elsősorban pénzben lehet mérni, vagy vannak más lehetőségek is? Igen, részben pénzben, ugye most már mindenhez anyagi segítség szükséges, de nagyon fontosnak tartom, hogy ezeknek a szervezeteknek a működésének a koordinálását, összehangolásában is segítsen az önkormányzat. A faluház felújítása. Igen. Szintén nem kell kakasdinak lenni, hogy ismerjék a kakasdi faluházat. Igen, a falu jelképe talán a kakasdi faluház. Sajnos az utóbbi években több karbantartási munka is elmaradt, ezt tovább nem hanyagolhatjuk el, ezeket minél előbb el kell végezni. Ezek után, munkálatok után jöhetnek a korszerűsítés, itt elsősorban a légkondicionálás megoldását említeném. Ez is hozzájárulhat ahhoz, hogy növelhessük ennek az építménynek a kihasználásának a mértékét. Ehhez úgy gondolom még ennek az impozáns épületnek is folyamatos reklámra van szüksége. Szintén az a kérdésem itt, hogy elég egy egyszerű felújítás, vagy itt akkora felújításban kell gondolkodni, amihez már azért pályázati segítség kell? Ez mindenképpen már pályázati lehetőségeknek a kihasználása szükséges. Önerőből ez már egy ilyen hatalmas beruházás lenne, ez már nem megoldható, úgy gondolom. Testvértelepülési kapcsolatokról mit kell tudni Kakasdon, illetve hogyan lehetne ezeket felfrissíteni? Igen, nagyon fontosnak tartom és nagyon hasznosnak tartom ezeket a kapcsolatokat. Jelenleg 3 ilyen kapcsolattal rendelkezünk, Németországban, Szlovákiában, illetve Erdélyben. Szeretném azt, ha ezek a kapcsolatoknak az előnyeit a fiatalok élvezhetnék. Gondolok itt iskolacsere-programokra, ahol kihangsúlyozhatnám a nyelvtanulási, illetve gyakorlási lehetőségeket, illetve kulturális csereprogramokra gondolok, de akár az amatőr sport is szerepet kapott egy ilyen testvérkapcsolatban. A falu rendezvényei is szerepelnek a programjában. Itt mire kell gondolni? Több rendezvény lenne, vagy a meglévők, de esetleg jobban szervezetten, nagyobbra kell gondolni? Igen. Itt a meglévő rendezvényekre gondolok. Nem túlzás azt mondani, hogy kiemelkedő helyet foglalnak el az itt élők életében ezek. Ezek azok a rendezvények, amelyek a falu lakosai saját maguknak rendeznek meg, így az itt élők maguknak érezhetik ezeket a programokat. Ezek a programok összekovácsolják az embereket, kiszakadhatnak a mindennapokból, felszabadulhatnak egymás között, ott, ahol élnek, azok között, akikkel együtt élnek. Üvegzseb. Említette ugye, hogy keveset tudnak a falu jelenlegi gazdálkodásáról. Változtatna akkor ezen? Igen, mindenképpen. Szó volt már a közéletről. Szeretném a lakosságot minél jobban bevonni a közéletbe. Ezt fórumok, közmeghallgatások segítségével tervezem. Itt elmondhatnák a lakosok véleményüket, problémáikat, illetve a vezetőség is lehetőséget kapna, hogy beszámoljon az elért eredményekről, így a lakosság folyamatosan tisztában lehetne a település anyagi helyzetével. Templom és temető környezetének felújítása. Igen. Ezt kiemeltem, de összességében a közterületeknek a rendben tartása szükségessé teszi az önkormányzati gép- és eszközparknak a fejlesztését, valamint úgy gondolom a közfoglalkoztatottaknak a koordinálásának az átszervezését. A vállalkozásokat is be lehet vonni ezekbe a munkákba, a helyi vállalkozásokat? Igen, mindenképp. Beszéltünk már, hogy ezek a fejlesztések bizony ezeknek anyagi háttere van. Ehhez úgy gondolom, hogy fel kell lendíteni a település gazdasági életét is, meg kell ismerni a kakasdi helyi vállalkozóknak a terveit, elképzeléseit, és segíteni kell őket ezeknek az elérésében. Mondhatnám, hogy a kölcsönös támogatás jegyében. Lehet esetleg bővíteni is a vállalkozások számát? Arra gondolok most, hogy a 6-os út végül is keresztül megy a településen. Ez nyilván annyira áldás is lehet, mint amennyire gondolom átok is. Igen.
inkább az áldásos részét kéne kihasználjuk, akár a faluháznak a kihasználásának a mértékét is, erre is vannak ötletek, egy állandó büfé, a faluház állandó nyitvatartásával, esetleg még vezetéssel is bemutatni a faluházat, tehát mindenképp új vállalkozásokra is lenne lehetőség, és ebbe partnerek lennénk. És ha már a 6-os út szóba jött, a belső közlekedés fejlesztése. Igen. Itt elsősorban balesetveszélyes elágazásokra, kereszteződéseknek a biztonságosabbá tételére gondolok, amíg említettük a központi kereszteződés a 6-osnál, illetve ilyen még a templom előtti elágazás. Ezeket mindenképp, illetve most indul folyamatban van fekvőrendőröknek a lefektetése, ennek a projektnek a folytatása, átgondolása is terveink között szerepel. Az iskola és az óvoda fenntartása milyen helyzetben van, és hova szeretnének majd eljutni? Úgy gondolom kulcsfontosságú a falu életében, hogy az alapellátást biztosító intézményeknek a megtartása, illetve fejlesztése. Gondolok itt az általános iskolára, óvodára, orvosi rendelőre. Általános iskola esetében az általános iskolánk már állami irányítás alatt, finanszírozás alatt van, azonban az iskola épülete az önkormányzati tulajdon, ennek karbantartása, fejlesztése a mi feladatunk, amire sajnos, vagy nem sajnos, erre szükség is van. Széptölgyes is Kakasd, ezt gondolom nem véletlenül került így a programba. Széptölgyes úgy, mint területileg, mind a megvalósított beruházások tekintetében perifériára szorul. Úgy gondolom, amit már említettünk, a járdák, utak felújítását ki kell terjeszteni Széptölgyesre is, illetve igazából nem nagy kéréseik vannak, beszélgettem néhány lakossal, fedett buszmegállót, illetve szemetes kukák kihelyezését szeretnék nagyon, úgy gondolom ezek megvalósítható kérések. Mennyien laknak egyébként ezen a külterületen? Erre pontos adatom sajnos nincs, de olyan 15 ház körülbelül. Rászorulók, betegek, idősek, nyilván azért ugye a szociális ügyekkel is foglalkozni kell. Igen. Ahogy kiemeltem, a fiatalokkal talán már foglalkoztunk a civil szervezetek kapcsán, a hagyományőrzés kapcsán. Szokták mondani, hogy a fiataloké a jövő, azonban idősek nélkül nem lenne semmink, mondhatjuk. Úgyhogy szeretném a nyugdíjasokat mindenképp úgy érzem, hogy az ő kulturális munkájuk mindenképpen támogatásra szorul, illetve a már idősebbek, rászorulók, betegek, időseknek a segítsége. Itt elsősorban a már meglévő kapcsolatok a Bonyhádi Gondozási Központtal, itt szeretném szélesebb körben kihasználni az általuk nyújtott szolgáltatásokat. Mennyire kőbevésett ez a program? Gondolok arra, hogy ugye még most kezdődik a kampány, tehát igazából nincsen lefutva semmi. Lehet még rajta változtatni? Az elmondhatják a véleményüket? Lesz rá lehetőségük? Igen, természetesen ebbe tisztában vagyok, hogy kimaradhattak fontos dolgok ebből a programból, ezért amit említettem, már nyomtatott formában bemutatkoztam, ott elérhetőségeimet megadtam, és tisztelettel kérem, osszák meg velem véleményüket, javaslataikat, illetve fórumot is fogok tartani. Sajnos az időpont még egyeztetés alatt állt, úgyhogy most még nem tudok mondani pontos időpontot, de mindenképpen, ahogy meg lesz ez, szeretettel várom egy személyes találkozásra is a kedves lakosságot. Egyetlen kérdés még, ugye említettük, hogy a Fidesz-KDNP támogatásával indul. Mennyit jelenthet ez mondjuk majd a településnek, hogyha esetleg megválasztják? Igen. Úgy gondolom, elsősorban nekem a falu összefogására van szükségem. Ha ez megvan, egy közös célért kiáll a falu, akkor jöhet nagyon jól egy ilyen támogatottság. Tehát, hogy egy ilyen támogató szövetség áll mögöttem. De először mindenképpen a falu támogatására és összefogására van szükség. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk, és hogy elmondta nekünk mindezeket. Én is köszönöm szépen a figyelmet, köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Kérem, amennyiben elnyertem bizalmukat, támogassák meg választásomat, illetve kérem, bíztatom önöket, hogy október 12-én éljenek választó jogukkal, hiszen csak együtt lehetünk eredményesek. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, a nézőknek pedig a figyelmet köszönjük.